óra alatt esik el. Esik el összehozni az égetett gyűjtőt. Penészes az anyja! Na, szevasztok srácok, szevasztok, itt Fészpapi, Fészpapi, és itt van velem Gabesz a fiam. Sziasztok! Üdvözlünk titeket itt a Főzzünk Együttben, ez a kis karácsonyi különkiadás, vagy valami ilyesmi lenne. Úgyhogy mégpedig mit fogunk csinálni? Azt fogunk csinálni, hogy én a napokban megtaláltam tőle kapott ajándékot. És ez igazából ez ilyen mézes puszedli. Ez mézes puszedli, és rajta van a recept, amit még te fel is írtál nekem. Ez nem is tudom, ez mikor volt ez? 2 éve körülbelül? Körülbelül 2 éve kaptam meg tőled, egyébként te akkor ezt csináltad. Hát... 100% homemade. Küldete van egyébként. Igen. Nem kóstoljuk még, mert ez már körülbelül 2-3 éves mézes puszedli. És... Akkor még puszedli volt, most már mézes kő. Mézes kő. És most megtaláltam ezt, és arra gondoltam, hogy mivel hogy úgy csináltad meg, hogy a receptet is felírtad, azt úgy kaptam ajándékba tőled, hogy megcsinálnánk ezt most karácsonyra, és hogy kicsit hátha ötletet adunk másoknak is ezzel, hogy van kedvük másoknak is ott van, hogy együtt csinálni, de gondoltam, akkor csináljuk együtt. Szóval, bemutatom egyébként, hogy... Szóval elolvasom, hogy mi van rajta, és akkor igazából mivel idő össze is készítettük a hozzávalókat. Én olvasom, te pedig majd körbe mutogatod, hogy itt most látszódik minden szépen az asztalon, hogy mi hol van, jó? Gabesz mézes receptje. 25 dek a méz langyítva. Méz? Az itt van, langyítva. Egy. Akkor ezt most kezdjük előre. Jó. Mert az a vaj. Miért? Mert az a méz. Nyard meg ezt. Nem. De, tessék belemenni az ujjadat, menj nyilvani. Az, meleg. Jó. Akkor nem csak langyítva le. Tessék, most le kell nyilvani. Nem, mindjárt, semmi káros, hogy belebe a sütőd, azt úgy nyugodtan. Ez a méz. Ezt szoktad a teába tenni? Nem. Nem, ezt szoktad a teába tenni. Hát, ez áll a receptem. Gabesz, mézes receptje. 25 dek a méz langyosítva. 25 dek a porcukor, 12 dek a margarin mentesítve, 4 darab egész tojás, 1 liter liszt, 1 kávéskanál szódabikarbóna, 2 evőkanál mézes fűszer. Ezt mind összegyúrjuk, és 180 Celsius fokon sütjük. Jó étvágyat, Gabesz! Tehát nem marad más hátra, mint hogy kimérjük még a dolgokat, mindent beletegyünk, összegyújjuk, bármilyen alakzatokat vagy valamiket már csinálunk, és aztán kisítjük. Kezdjük a lisztet. Jól van. Beleteszem a receptet, jó? Abból. Az ki van mérve, abból tudjuk akkor az egészet belemérni. Akkor jó, az egészet. Hú, vagy száll. Először sütiknél először a száraz összetevőket. Száraz. Mert azokat összekeverjük és utána, jó? Akkor a következő legyen a porcukor. Igen. Jó? Ebből is az egész. Abból is megy az egész, igen. Szuper. Jó, mi száraz van még itt? Van még a mézis kalácspor. Na, abból mennyi kell? Ebből. Mézes húszer, 2 evőkanál. Szerintem az belemelt az egész, az kávé annyi, azt nem? Hát azért nézzük meg. Most az is evőkanál is azért van több, de... Hát menjünk. Belemelt. Ja. Úgy se használjuk el mások. Jó? És akkor mi van még? Még van a... Igen? Az. Szódabikarbóna. Abból mennyi kell? Abból egy kávéskanál. Egy kávéskanál. Egy darabot. Jó, egy picit, hogy úgy van, hogy le. Úgy.
Szuper, az úgy jó. Így van. Jó. Na, ezeket összekeverjük. Kanáltam. Azt csak hagyjuk az asztalon. A gyúrásnál még úgy is. Van egy porcukó darabok vannak, hogy nem. Szerintem melyikkel kezdjük? Amelyiket elkerüljük. A mézzel. Jó. Nincs olyan mézzel. De ez meg jól lehet még a kanál. Meg kanál. Nincs olyan. Hát ez is a paraszt, hol van a nagy kanál? Segítek. Szerintem már most nem maradhatok, mert a többi már nem olyan sűrű. Na, akkor menjen a többi. Jó. Menjen a baj. Folytassuk így a bajra. Kicsit is melegebb, legalább kicsit, hogy felmelegíti a mézet. Mennyire meleg ez? Hát most már nem annyira, mert kicsit kihűl. Uh-huh. Jó. Visszarakjuk. És akkor meg a tojás maradt. És akkor meg a tojás maradt, igen. Egy darab tojás. Locs. Locs. Így szoktam egy sem így belegurani. Ja, csak most összegúrjuk. De összejön! Na, vegyünk még a azt kell nem megoldítani. Hát hogy? Hogyha már szedültem, akkor veszed ki. Ne, nem veszed ki, hanem hogyha lefentem, akkor teszem oda még egy kis oldalt. Ja. Jó. Ki veszed? Jó. Nem veszed ki szíva, hanem akkor kell valami ott akkor hozzátenni a többi alapanyagból, ami... Majd így látásra is kezd, hogy nem kéne. Nem? Nem. Akkor vagy. Jó. Úgy, te is, de. Mekkorában? Úgy, jó. Igen. Jó. Oké. Viszont vedd a rép, ki ne fogja. Nincs nyújtófám. Ha múltkor mivel nyújtottuk ki az előzőjön? Amikor csináltuk a... ezért. Minden ezért van. Jó, hogy hívják. Hát ez is mondjuk, jó? Jó. Na, srácok, hoztunk egy tepsit, amire majd... teszünk egy kis sütőpapírt, zsírpapírt más néven. És akkor pohárral csinálunk akkor ilyen kis és farikákat felvesszük, és akkor ide a tepsire rátesszük a zsírpapírra. Nyuszikás is. Aztán majd csinálhatunk egy két a végére egy kis saját minket. Igen. Na, csinálod ezeket? Igen. Akkor. Na, srácok, az igazsághoz hozzátartozik, hogy az előző vágás óta eltelt kb. 2 óra hossza, mert természetesen lemerült a kamera, meg... Na mindegy, szóval jött egy pár olyan dolog, ami miatt, és akkor addig inkább pókeresztünk egyet, meg minden. Úgyhogy mindegy, innen folytatjuk tovább. Na, akkor azt beszéltük meg,
hogy akkor itt vannak a nyomdák. Igen, és akkor csinálunk ilyen körök. Én csinálok ilyen izéket. Én meg úgyhogy, hát kicsit meg is száradt a tészta. Nem baj, most ilyen lesz. Párat csinálsz, aztán rányomdázom, megyom párat csinálsz, aztán a maradékot azt meg a végét. A maradékot azt aztán meg összegyúrjuk, megint kilapítjuk, és abban is csinálom. Végén. Szóval könnyű. Igen? Fölülről meg lefelé a levegő, és azt mondja ki. Ha? Ő nem tudta eldönteni, hogy menjen vagy maradni. Na, te is tudtunk. Ja. Túl sok pénzt nyertem. Ja. Meg te is. Puff, és így odavernéd az asztalra. Nem tudom is, de végig. Na, ezeket. Mikor nem tudsz egyet? Igaz, igaz. Láttam, hogy itt van. Nézd át! Na, nyomdázzuk le. Na, akkor ennyi van a szélcsetéletem. Jó. Mi arra gondoltunk, hogy igazából, hogyha itt van egy ilyen nyulacskás, hogyha megsült, akkor utána azt át lehet tűvel szórni, és akkor lehet belőle díszt is csinálni. A karácsonyi fára. És akkor meg lehet enni. A fáról. Így, mint a kutyát, így leharapjuk. Kíváncsi vagyok, hogy megmarad-e a minta. Először rá kell tenni a mintát. Úgy? Jó. Na, felrakodgat fogod szépen egymás mellőket? Jó. Aztán betesszük a sorba. Ez kimaradt. Legyen nyulaskás. Jó. Ott van később kapnál. Aha, köszönöm. Hát Istenem! Az asztalt ne! Na, akkor várjál! Adogatom oda neked, jó? Jó. Tessék! Ilyen szőr van benne. Szőr volt benne. Mi az? Már kivettem. Eddig 6-ból 5 volt nyulacskás. Csak letapadt. Nem baj! Kicsit csúnya, kicsit büdös, de a miénk. Milyen büdös? Ezt rád értettem. Kösz! Hát, hogy ilyen, ez most... Kicsit csúnya, kicsi. Mert már fáradt vagyok. Aludjunk már te! Hallasz, ez pont jó. Ez pont jó. Na, úgyhogy akkor igazából... Hát meg egy kicsit ízni. Megyünk. És akkor 180 fokon beteszük a sütőbe. Nem tudjuk pontosan meddig kell sütni, de mindjárt kiderül. Ilyen egy. Úgyhogy... Milyen egy és másfél óra? Egy vagy másfél óra. Dehogy. Dehogy, ennek szerintem kb. Egy 20 perc kell. Igen? Aha, szerintem kb. Valami ilyesmi. Úgyhogy akkor...
csettintünk egyet, és mire csettintünk, addigra itt lesznek megsülve. Na srácok, készen lettünk, hát ilyen olyan, de a miénk, és szeretjük. Nem a legjobban sikerült főzzünk együtt rész, hogyha a végterméket nézzük, de nagyon jól éreztük magunkat, és reméljük, hogy nektek is tetszett, és tök jó, hogy egyébként aránylag lett egy-két szebb is. Egy-kettő, ami még így látszik is szépen a minta. És csináltunk YouTube jeleket is. Nem. Csináltunk YouTube jeleket is. Úgyhogy srácok, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok velünk. Sőt, így most Gabesszel együtt szeretnénk megköszönni ezt az idei évet. Ezt a 2018-ast. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon szép év volt így a YouTube berkeken belül, meg így a Facebooki csatorna életében, meg egy kicsit úgy ez így szépítette a mi életünket is, ugye? Igen. Úgyhogy nagyon szépen köszönök, és üdvözlök minden új feliratkozót és minden új nézőt itt a csatornán. Szeretnénk nektek... Szeretnénk. Nagyon szeretnénk. Szeretnénk nektek... Nem megy! Na! Szeretnénk nektek nagyon boldog és egészséges karácsonyt! Milyen egészséges karácsony? Hát itt voltál! Szeretnénk nektek áldott, békés, boldog karácsonyt kívánni! És remélem, hogy nektek is legalább ilyen jól telik így telnek az ünnepek, a karácsony, a szilveszter, és sikerekben gazdag új évet szeretnénk! Mi van, ne haragudjatok, nézzétek el nekünk ezt a videót, ezt délután nélkül kezdtük el, és lassan 10 óra van, és még mindig csináljuk. A süti az olyan lett tényleg. 5-6 óra alatt esik. Ezt sikerült összehozni az égetett jutit. Benézes az alja! Ezt a receptet, ezt nagyon szépen köszönjük neked, most már így teszem az eredetit is. Ez meg leborul. Ez is átöleli őket. Jaj. Jaj. Hova? Korfács. Tartsatok velünk jövőre is. Most mi vagyok már? Te így megálltál, én rád nézek, minek álltál meg? Te is rád nézel, és én rád. Szóval azt szeretném végre elmondani nekik valamilyen úton módon, hogy szeretnénk nekik nagyon boldog és áldott békés karácsonyt kívánni, meg szeretetben, meg mindenben gazdag új évet, és hogy maradjanak velünk, és ha tetszett a videó, akkor ne felejtsetek el lájkolni, meg feliratkozni. És jövőre is főzzünk együtt, nézzük együtt, legyünk együtt. Sziasztok! Sziasztok! Ja, ezt most már a végére fogom bevágni. Jó. Elfelejtettük megkóstolni. Akkor kóstoljuk meg. A régit is. Ja. Sziasztok! Valamit veszi. Nem ér. De nem veszi. Kétszer merült, de bozd meg egy videót! Na, csá! Szent karácsony eljött, az ég a földre szállt. Ünnepeljünk boldogan, e fényes
és éjszakán. Szent karácsony eljött, az éjszakán.